A héten kivételes eljárásban is tárgyalt a tisztelt ház egy törvényjavaslatot, a nemzeti felsőoktatásról szóló törvény módosítását tárgyaltuk ma, és a módosítást el is fogadta a parlament. Erről a témáról tájékoztatja önöket frakcióvezető úr. Mindjárt észrevették, hogy óriási vitát váltott ki ennek az egyébként a felsőoktatási törvénynek egy kisebb hatású módosítása. Elmondtuk, hogy az egészet az a helyzet előzte meg, hogy a Nemzeti Felsőoktatási Törvény elfogadásai 2011-ig egy rendezetlen jogi helyzet volt azzal kapcsolatban, hogy milyen jogi feltételek mellett működnek és adnak diplomát a Magyarországon oktató külföldi egyetemek. 28 ilyen egyetem van. A 2011-es szabályzás azt is kimondta, hogy meghatározta a keretrendszert, ami alapján ezek az egyetemek működnek, és azt is meghatározta, hogy 5 évente a rendszer működését felül kell vizsgálni, hogy eleget tesznek-e a működés során a magyar feltételeknek ezek a külföldi egyetemek. Ez a módosítás ezért kizárólag a külföldi egyetemeket érintette, azokat, amelyek Magyarországon diplomát adnak ki, vagy tevékenységet folytatnak. A 28 egyetemből az Oktatási Hivatal február 15-én első körben lezárt vizsgálata azt mutatta, hogy 28-ból 27 szabálytalanul működik. Csak a St. Daniels College, egy amerikai egyetem, McDaniels College működött szabályosan. Senki más nem. Ezek között nagyon tarka volt az a kép, hogy mi alapján nem tűnt szabályosnak. Van olyan külföldi egyetem, francia, amelyik Magyarországon francia diplomát ad ki, de ez a diploma Franciaországban csak OKI szintű végzettségnek számít, tehát jelentős mértékben megtévesztő azon egyetemisták számára, akik azt hiszik, hogy Magyarországon francia diplomát kapnak, de közben az csak egy a Franciaországban nem elismert felsőoktatási végzettség, hanem egy OKI szintű végzettség. Tényleg nagyon tarka a kép, nem érdemes mindegyikbe belemenni, valaki az adatszolgáltatási kötelezettséget nem teljesítette, és nem lehetett tudni, hogy egyébként hány diák tanulott, és egyébként milyen jellegű dokumentumot kapnak a diákok. És ugye ebbe a körbe esett bele a CEUM, aki szintén szabálytalanul működik Magyarországon, leginkább ez váltotta ki a vitát. Az Oktatási Hivatal a következőt állapította meg. Nagyon fontos tudni, hogy miről beszélünk. Két darab teljesen elkülönülő jogi személyiségű társaság létezik. Az egyik a Közép-Európai Egyetem, Magyarországon bejegyzett magyar egyetem. Magyar akkreditációval, itt végez oktatási, kutatási tevékenységet, és itt végez teljesen megalapozottan oklevéladást is. Ez a törvényjavaslat tehát a Közép-Európai Egyetemet egyáltalán nem érinti, semmilyen módon. Ugyanakkor van egy másik jogi személyiségű társaság, az Egyesült Államokban, úgy hívják, hogy Central European University, New York államban, ott van bejegyezve. Azt viszont megállapította a Magyar Oktatási Hivatal, hogy ez a szervezet, ez nem végez oktatási tevékenységet, kutatási tevékenységet sem végez, nincsen neki hallgatója Amerikában, tehát ott, ahol honos, és nincsen neki oktatója Amerikában, ahol honos. Viszont erre az oktatási tevékenység nélküli és kutatási tevékenység nélküli szervezetre hivatkozva adnak ki egyébként CEUS diplomát Magyarországon, a Közép-Európai Egyetemen. Mi azt mondtuk, hogy ez a gyakorlat megtévesztő, egy speciális jogi trükköt alkalmaz arra nézve, hogy egy olyan magyarországi diplomához juttatja a Közép-Európai Egyetem diákjait, amit Magyarországon adnak ki, arra hivatkozva, hogy ez a diplom, ennek mögött a diploma mögött egy New York egyetem van, de ez a New York egyetem semmilyen tevékenységet nem végez New Yorkban. Ezért azt mondtuk, hogy ez egy olyan jogi kiskapu, amit beszeretnénk zárni. Ezért mondjuk azt, hogy megvannak azok a feltételek, korábban is megvoltak, ami alapján Magyarországon külföldi egyetemi diplomát lehet kiadni magyar oktatási intézménnyel együttműködve. Ennek az egyik feltétele az az, hogy létezzen nem csak jogi értelemben, hanem úgy szervezett szociológiai értelemben is az az egyetem,
amelyre hivatkozva, amelynek a tudományos és oktatási tevékenységre hivatkozva diplomát adnak. És ezen belül legyen meg az a két állam közötti egyezmény, ami ezeknek a diplomáknak, vagy okleveleknek a kölcsönös elismerését állami szinten garantálja. Mert ellenkező esetben a problémát az jelenti, hogy Magyarországon egy magyar diák jelentős tandíjat fizet be egy olyan intézménynél, amiről azt vélelmezi, hiszen neki van engedélye működni Magyarországon, hogy ő jogosan kap egy diplomát valamelyik országba, ahol aztán később jön rá, hogy ezt a diplomát nem ismerik el. Ezt rakjuk rendbe. Ennek egyébként a CEU meg tud felelni, erre a törvény megfelelő határidőt is ad, sőt azt is kezeli, hogy miután bizonyos államokban, elsősorban federális államokban, Kanada, Egyesült Államok, Németország, Ausztrália, India, mások, a felsőoktatás az nem szövetségállami hatáskör, hanem tagállami hatáskör, viszont az a probléma ne lépjen fel, hogy a magyar állam nemzetközi szerződést viszont a nemzetközi jog alapján csak föderális államot tud kötni, tagállammal nem. Ezért azt is rendezte a törvény, hogy ez ne merüljön fel. Az erre vonatkozó nemzetközi megállapodást a szövetségi állam engedélyével a tagállammal tudjuk megkötni, vagy azzal a szervezettel, tével a föderális államnak, aki a felelős a felsőoktatásnak. Ezzel a kérdéssel ez rendeződik. Szerintünk a magyar felsőoktatás védelme, a versenysemlegesség és a magyar diákok védelme megköveteli, hogy egyenlő pályák, egyenlő esélyek alapján döntsék el a fiatalok, hogy milyen felsőoktatási intézményt választanak, a Közép-Európa Egyetem működését, annak oktatási programját, azt, hogy mit tanítanak azon az egyetemen, ez a törvényjavaslat semmilyen módon nem érinti. Ebben az értelemben természetesen látjuk a kibontakozó politikai vitát, de annak egy nagyon-nagyon jelentős része félreértésen alapul. Hiszen például a tüntetők is a CEU mellett tüntetek, jelentem, a CEU az egy amerikai intézmény, Magyarországon a CEU kapcsán semmit nem lehet elintézni, ami a CEU működésével kapcsolatos, mert semmilyen joghatásunk nincsen rá. Egy amerikai Egyesült Államokban, New Yorkban bejegyzett jogi személyiség, amely egyetem, arra a magyar parlamentnek joghatósága nincs. Csak arra van joghatósága, hogy adott esetben ez az egyetem, az milyen tevékenységet végez Magyarországon, vagy erre való hivatkozással milyen oklevelet adnak ki Magyarországon végezett magyar egyetemek, vagy Magyarországon tevékenységet végző külföldi egyetemek. Nagyon fontos még elmondani, hogy teljes és szerintem tudatos félreértés az, amit a Jobbik képvisel, mert ebben az ügyben ugye Soros ellenében nem mertek állást foglalni, de Soros mellett is ciki volt állást foglalni, tehát igazából nem szavaztak. Ugye a Jobbik ebben teljesen megosztott, a Jobbik alelnöke Torockai László azt nyilatkozta, hogy a Soros Egyetemet be kell szántani és sóval beinteni. Mondjuk ezt ő is egyébként a homályban hagyta most a Közép-Európai Egyetemre gondol, vagy a CEU-ra, ami az Egyesült Államokban létező jogi személy. Illetőleg az a helyzet, hogy amit érvként felhoztak, hogy adott esetben ez más magyar érdekeltségű egyetemeket érinthet, ez teljes képtelenség. Ők a Szapiencia Egyetemet hozták fel példaként. A Szapiencia Egyetem egy elismert román jogi személyiségek által alapított román magánegyetem. Romániában van bejegyezve, Romániában van akreditálva, és román oklevelet ad ki. Tehát a magyar törvény, konkrétan ez a felsőoktatási törvénynek nincsen joghatálya egyébként a román felsőoktatással kapcsolatban, tehát teljesen nyilvánvaló, hogy az ilyetén való példa, az a légből kapott és a dolgok teljes félreértésén alapul, vagy a tudatos megtévesztésen. Ez a felsőoktatási törvény módosítása a tanszabadságot nem érinti, semmit nem mond arról, hogy melyek azok az oktatási programok, kutatási programok, amelyeket egyébként ezek a külföldi egyetemek, akik Magyarországon tevékenységet folytatnak, ezek mit csinálnak, sőt, az sem érinti egyébként, hogy az akkreditációjuk az Magyarországon milyen.
megvan-e, nincs. Azt majd a törvény ellenőrzésénél kell nézni, hogy bizonyos megfeleléseknek megvan a jogi és az akkreditációs alapja, de ez akkor kerül sorra, amikor egyébként ezeket a két állam közötti, pontosan ezekre a problémákra a két állam közötti egyezmény, ezt rendezi, lásd, Andrássy Egyetem. Úgyhogy mi azt gondoljuk, hogy ez az egész soros egyetemek közötti vita, ez igazából egy teljesen politikai küzdelemmé vált, és igazából a tárgyi kérdéshez valami köze van, vagy inkább semmi se. Ezt szeretem volna elmondani, ezért támogatta a frakció. Mi azt gondoltuk, hogy a magyar felsőoktatás védelme, a magyar diákok védelme ezt megköveteli tőlünk. Egyébként nem akartunk beleszólni abba, hogy a külföldi egyetemek mit tanítanak Magyarországon, mert ez tanszabadság kérdése. Nem akartunk beleszólni abba, hogy mit akkreditálnak, mit nem. Egyszerűen csak azt szeretnénk, hogyha valaki Magyarországon külföldi diplomát ad ki, annak legyen valami fajta relevanciája és valami fajta garanciája ebben a programban részvevő diákoknak, hogy nem egy semmit kaptak a kezükben, hanem valamit.